sprechen wir über ein neues Thema, und zwar über die Reise. Welche sind die Reiseziele in Ungarn und im Ausland? Könnt ihr vielleicht einige erwähnen, Rita? Wohin reist ihr gerne? In der Familie oder alleine? Wohin? Ich möchte nach Frankreich fahren, am liebsten in Paris. Organisierte Reise ist billiger, denn wir können den Preis zusammen bezahlen. Ja, genau. Danke sehr. A nyelvi előkészítő osztályokban 5 éven át tanulják diákjaink nagy óraszámban az angol vagy a német nyelvet. Voltak és vannak csoportjaink, ahol valamennyi tanuló megszerezte a középfokú nyelvvizsgát, többen a felsőfokút is, sőt, többen a második idegen nyelvből is sikeres nyelvvizsgát tettek. A heti 4 órában nyelvet tanulók fakultáción vagy nyelvvizsga előkészítő foglalkozáson bővíthetik tudásukat. A német nyelv gyakorlására kitűnő alkalom nyílik az évenkénti egyhetes találkozó az Észak-Rajna-Vesztfália Arnsberg-Naheim városában lévő Szent Orsolya gimnázium diákjaival Németországban vagy Kaposváron. A német és magyar diákok kölcsönösen megismerik egymás kultúráját, a családok mindennapi életét, egymás iskoláját, és közben felejthetetlen élményeket szereznek. Im Sommer habe ich eine Projektarbeit über Ungarn gemacht. Ich möchte den Film euch präsentieren und notiert bitte die wichtigsten Ausdrücke und Sätze. Aber warum sollen die Ungarn zu ihrer Heimat treu sein? Wo steckt der Zauber? Im Ausland wissen über uns wenig, nur das, dass wir die Heimat von Csárdás, Gulasch, Petőfi und Balaton sind. Aber es ist die höchste Zeit, mich meine Heimat vor euch entdecken zu lassen. Ungarn. Was können wir zuerst sagen? Es ist ein Binnenstaat in Mitteleuropa, der zum Großteil im Pannonischen Becken liegt. Nachbarstaaten sind Österreich, die Slowakei, die Ukraine, Rumänien, Serbien, Kroatien und Slowenien. Jetzt wird ein Märchen über Ungarn beginnen. A mai órán nagyon sok mindent meg fogunk keresni, én ahhoz fogok az elején mondani néhány olyan feltételt vagy jó tanácsot, hogy hogyan könnyebb. Biztos mindenki sok mindent meg tud találni, sok helyen, azért hát, ha tudok újdonságot mondani. Egyrészt, másrészt fogunk egymásnak leveleket küldeni, amihez csatolni képeket. A számítógép eszközként való használata ma már elengedhetetlen. 2 szaktanteremben a legkorszerűbb számítógépekkel dolgozhatnak diákjaink. Célunk, hogy okosan tudják alkalmazni informatikai ismereteiket, böngészenek a világhálón, hogy tudásukat bővítsék kis előadásaikhoz, projektmunkáikhoz, házi feladataikhoz anyagot gyűjtsenek, idegen nyelv tudásokat mélyítsék, mégse legyenek rabjai az internetnek vagy értelmetlen időt rabló játékprogramoknak. Sok diák választja az informatikát érettségi tárgynak, és minden évben többen élethivatásnak is.